vissza az öreg cigány, húzza ám és szeretjük a magyar nótát, hogy is ne szeretnék. Érdekes módon azok a lányok, akik alig nem még kemény, különbözően táncoltak, visszatértek a diszkóba és táncolták ugyanazt, hogy amit álmodtunk valamikor, egy olyan képet, hogy bárhol a világon kerül egy maroknyi ifjú, aki mást is akar, mint társai. És akad egy valaki, aki ezeket a kis úttöröketnek irányt szab, célt mutat. Egyik zeneszámban hallottuk még az elején. Évek óta nem változik semmi, nem történik semmi. Márpedig ezek a lányok, fiúk, láthatjuk, hallhatjuk. Elhatározták, igenis fog változni. Meghallották azt a hívást, amelyet ezelőtt évvel mondhatjuk úgy, hogy történelmet írtunk, Marosodas történetével, meg ezelőtt is 7 évvel, mert meghallották azt is, amit szintén dalban hallottak, ébredj fel, forog a világ, mint dallamban a szó, táncolj szívedből. Így van, föltáncolunk, és akarjuk, hogy önöket is táncoltassuk. Több, mint csodálatosak ezek a gyerekek. Kisvárosunk magyarságának, és nem csak neki, apró csillagai ők a néptánc végtelen univerzumában. Úgy ragyognak, csillognak, mint Szent János bogár az éjszakában. Fényt nyújtanak sötét lelkünk mélyén, és arcukra jó kedvet csalogatnak, aki őket látja, hallja. Mit szeretnénk üzenni ebben a műsorral? Üzenni szeretnénk azt, hogy a tánc, míg ember a földön, mindig lenni fog. Üzenni akarjuk azt, hogy a tánc mindenkit, téged is felemel, kiemel a világából. És üzenni akarja azt is, hogy lelked, óhaja, vágya a táncban szabadul fel és száll el a mozgásban. Üzenni azt is, hogy jöjj, légy velünk, örvendjük, hogy itt vannak önök, mert csak együtt örvendezhetünk mennyei ajándék varázsának. Engedjék meg, hogy ismételjem. Csodálatos ez az égi kincs, amelyet lányaink, fiaim tesznek. Részesíts! Gyanúdja a táncszerek. És ne bángass! Nekem